Közel 150 éves dallamok és új szerzemények is felcsendültek a harmadik szabadkai kántorkoncerten. Nógrádi Gergely, a budai Frankel zsinagóga kántora azt mondja, fontos megszólítani a fiatal közönséget, fel kell kelteni azoknak is az érdeklődését a zsidó zenei világ iránt, akik kevésbé ismerik a műfajt. Valamikor a 20. század elején a kántorok kimerészkedtek a zsinagógákból, és elkezdtek szupersztárrá válni, világsztárokká. A világ nagy koncerttermeiben léptek föl, és kivitték a liturgiát, amit addig csak szűk körben hallhattak az emberek, megismerték a nagy koncerttermek látogatói. A korális kántorok nagyokat énekeltek, a hagyományos züfetszelő Askenász kettő kántorok piciket énekeltek, kis liturgiai darabokat, de mindegyiknek nagyon nagy sikere volt, és ezek az emberek dúsgazdag, ünnepelt, népszerű emberek lettek. Az őszi zsidó kulturális fesztivál részeként harmadik alkalommal megtartott kántorkoncertet Magyarország szabadkai főkonzulátusával közösen szervezte a zsidó hitközség. Babit János főkonzul szerint a fesztiválnak üzenete van a polgárok, elsősorban a fiatalok számára. Van zsidó kultúra itt a Vajdaságban, Magyarországon is, ami él, virágzik és virul, és ennek a derűs oldalát szeretnénk bemutatni. A fesztivált úgy álmodták meg a szervezők, hogy a zsidó hitközség falain kívül is legyenek programok. Így az egyhetes rendezvény sorozat alkalmával mindenki találhat neki tetsző programot. Elsősorban kinyissuk a zsidó hitközségnek az ajtai termeit, és hogy a széles közönség is bejöjjön és lássa, hogy ott mi történik, valamint az, hogy attraktív legyen mindenkinek, aki valamilyen értékesebb kulturális mozzanat után vágyik. A koncerten többek között a Hegedűs a háztetőn egy részletét is hallhatta a közönség. Az őszi zsidó kulturális fesztivál vasárnap a belgrádi Bratja Baruch kórus hangversenyével zárul.